Nem, jó napot, Koma! Meccsről gyűjtöm, de nem akármilyen meccs volt ez! Mindenki a vendége! Menjünk! Hölgyeknek, csillagjunk a fél, nehogy megfázzon! Menjen be! Szeretnék a társasághoz. Ezt a bőséges lakomát köszönjük Istennek. Én parasztgyerek vagyok, na de nem buta. Hát a Fradi egy parasztcsapattal játszott, valami etó. A Győriek szövetségi elnöke 5000 forintot ígért nekem, ha eladom a meccset. Megbeszéltük, uram, volt is ez a 11-es szituáció. Na, kiállítás, gól. Fradi vezet, 5 perccel előbb lefújtam, ne legyen probléma. És már Rendben, végre felkelt. Meséljen csak a tegnap estéről. Fogyasztott alkoholt? Nem tudom biztosan. Esetleg azt tudja, hogy hol is tartózkodott? Ha jól emlékszem... Legalább azt mondja meg, hogy ki a jó ég maga. Csit, ne vergődjék, mert talán mindegy. Más, ami eszébe jut?
Rémlik pár arc. Ház! Istennek képzeli magát? Ezt most vegyem kihívásnak? Jó napot, uraim! Elnézést készülésért. Mi a diagnózis? Á, doktor Csont! Késik, mint mindig. És úgy gondolja, hogy ez megoldható egy könnyed bocsánattal? Bevállalta. Hát. Milyen volt a széklete? Kolléga tudja. Nem magának marha! Ennyi szerencsétlen egy rakáson. Kérem uram, fékezze magát! Elnézést, késett a busz. Hát ilyen nincs. A busz? A busz? Azt hiszi, hogy csak ez az egy megy egész nap? Szerintem ezt ne is húzzuk tovább. Már mindent értek. Nincs más lehetőség, meg kell ülteni. Mi? De? Nincs semmi de! Adjál be neki az alkatot. Széke! Széke! Törlés! Törlés!